Reményik Sándor, mi mindig búcsúzunk. Mondom nektek, mi mindig búcsúzunk. Az éjtől reggel, a naptól este, a színektől, ha szürke por belepte, a csöndtől, mikor hangzavarta fel, a hangtól, mikor csendbe halkul el. Minden szótól, amit kimond a szám, minden mosolytól, mely sugárzott el. Minden sebtől, mely fájt és égetett, minden képtől, mely belénk mélyedett. Az álmainktól, mik nem teljesültek, a lángainktól, mik lassan kívültek. A tűnő tájtól, mit vonatról láttunk, a kemény rögtől, mi megáll a lábunk. Mert nincs napkelte kettő, ugyanaz, mert minden csönd más, minden könyv igaz. Elfut a perc, az örök idő várja, lelkünk, mint fehér kendő, lelkünk utána. Sokszor könnyünk se húz, szívünk se fáj, hidegen hagy az elhagyott tár, és hogy eltemettük, róla nem tudunk